harmadik ének Kullervó, kalervó magzat tesz a tarsolyba eledelt, hajtja lápmentin a kondát, maga megy lohol mezőn át, szóval mondja elmentiben, kesergi előkeltiben. Ó, én búgyötört a gyermek, én gyermek, kit meg, most jutottam jóról balra, juttam hitványhivatalba, ökrök farkára figyelek, Borjuk tőgyére ügyelek, mindenik mocsáron gázlok, csupasz földön csúszok, mászok. Leül a földön egy kupacra, napos lejtőre akadva, ottan versét szólaltatja, ő dalát ím így dúdolja. Sis fel, Isten napja fénye, urunk orsója, ragyog rá, Kovács nyája őrzőjére, a kis bolytárra, szegényre, ne ilmaréden lakára, még annyit se asszonyára. Az asszony világát éli, szeldel a búza kenyérben, Pástétomot két pofára, még vajat is kenreája, Szegény bojtár száraz gyürkén, rák kenyérnek kemény kérgén, Zabliz zagyvalékban ájkál, Pojva pomposában vájkál, Szalmaliszt habarcsot habzsol, fenyőhéj falatot majszol, Nyírfahéj ivóval hajszol, nedves domb tövén egy kortyot. Menj el, ó áldozz élet, szállj le, Istennek ideje. Fordulj nap a fenyvesekre, áldozz élet a berekre, borókásokra bocsátkozz, éger fák tövébe távozz, bocsásd el a bojtárt haza, vajastálban turkálnia, árpa zsemlén dúskálnia, friss cipóban furkálnia. Akkor Ilmariné asszony, míg a bojtár búgta versét, Kullerva az ő keservét, Vajastálban maga turkál, Árpa zsemlén maga dúskál, Friszcipóban maga furkál, Pépet főzött pusztavízzel, vízzel, Nyers káposztát Kullervónak, A zsírt róla ebb lenyalta, Kormos kutya pártul fogta, Kuvasz kényekedvén falta, Bodri bővendés mágatta. Berekben madárkadalól, kismadár a cseré alól. Ideje rabnak enni, apátlannak estelizni. Hullervó-kalervó magzat néz a napra, vetém hosszat, maga szóval, ígyen szólal. Ideje már a jó lakásnak, ideje az ebédelésnek, eleség előszedésnek. Hajtja a barmát pihenőre, nyáját nyújtózni mezőre, maga ül egy kis hoporcsra, zöldelő kis gyephalomra, veszi válláról a tarsoit, tarsoiból kenyeret markolt, megnézeli, megforgatja, ő szavát ím, ígyen szabja. Sok cipó csinos felülről, simábbnál simább kívülről, de belülről csak faporka, héj alatt csak kérek korpa. Tokjából a kést kirántja, kenyerét, hogy széjjel vágja. Hát, ím, kése, kőhöz koppan, Sziklának szalad legottan, kicsorbul a késnek éle, Ketté válik vaspengéje. Kullervó, kalervó magzat, nézi-nézi kedves kését, Maga elfakad a sírva, mondja mostan, fölfeleli. Csak evas volt testvér velem, ez a kés szeretőfelem, felem, adta jó szágocskám, szülém szerzette vagyunkám, Azt is eltörém a sziklán kemény kövön kicsorbítám, gonosz gazdámnak kenyerén, gonosz asszonynak sütetén. Hogy fizetem meg végasságát, végasságát, csúfosságát, bőzbanyának aljasságát, rossz ringyónak süteményét? árog a beregben, varjuk árog, hollóuk Ó, arancsatos te árva, magános kalervó magzat! Miért oly bús a kedvet folyton, Szíved mért új, szörnyű zordon. Vágj egy veszőt a berekben, nyírfát, erdőszögeletben, küld a trágyás lábút lápra, űzd a ingoványra, felit farkas fogainak, felit mackó markainak. Hívd az ordasokat egybe, mind a mackót egy seregbe, ordasokból alkos aprót, bűvöld bött szévé a mackót, hajst hazafelé a falkát, udvarra tereld a tarkát. Így fizeted vissza végasságát, bősz boszorkány bosszantását. Kullervó, kalervó magzat maga szóval, ígyen szólal. Várj csak, vár csak, hízz szajhája, apám késért, én sírtam, majd sírsz még te is egyébért, sírsz a sok fejös tehénért. Vág egy veszőt a sűrűből, nyájcsapót gyalog fenyűből, Kergeti a kondát érre, űzi ökrit ágas térre, felit farkasnak falászni, mást mackónak markolászni. Farkasból tehént varázsol, mackóból marhát másol, egyikéből aprót bájol, bimbót bűvöl másikából. A nap ím nyugatnak hajlik, enyészet felé hanyatlik, fenyőfák tövére távoz, fejőkor felé leáldoz, szegény boldogtalan bojtár, kullervó, kalervó magzat hajt a medvékkel hazáig, farkas udvaráig. Medvéit még biztatgatja, farkasait szóval tartja. Cibáld asszonyomnak szomját, harapj lába ikrájába, majd, ha megszemlélni feljön, lekuporog majd, hogy fejjön. Tehéncsontból kürtöt készít, furuját, ökörszarúból szegfülába lett a sípja, kürtje meg a cifra sarka. Szólaltatja kürtje száját, fújja, fújja furujáját. Házi halmon három ízben, hatszor is az aklok közben. Ilmariné urasszonyság, vasverőné, nyalkan ember, várton várja tejnek jöttét, elheveri ott az estét. Hát a lápról kürt szót hallott, mezőről muzika hangot, szól a szóval, Ilyet énnel, ím beszéle, íj beszéddel. Istenem, tiéd a hála, kürt szól, jön a nyáj tanyára. Hol szedett a szorga szarvat, hol kapott a béres kürtöt, Hogy ím jöjdögél fütyülve, akkorákat fúj a kürtbe, Fülem majd, hogy megrepeszti, fejemet halára gyötri. Kullervó, kalervó magzat szóval mondja fölfeleli. Lápon lelt szarut a szolga, fütyülőjét fertőn fogta, nyája az utcán vagyon, az akol dűlőn a barom, ideje indítani füstjét, a fejéshez fognott tüstént. Ilmariné asszony arra fejni a napát noszolja. Eredj, Agnő, fejd meg őket, hozd helyre az éhezőket, magam rá sem érnék mástól, a nagy tésztadagasztástól. Kullervó, kalervó magzat szóval mondja, fölfeleli. Gazdaasszony, aki gondos, háziasszony, aki szorgos, Maga fejé meg a marhát, maga hozza helyre barmát. Ilmarini asszony ottan maga gerjeszt füstöt nyomban, A füst mellől fejni feljő, mostan megnézi a marhát, Szemléli az almos csordát, szóval mondja, fölfeleli. No, anyája az ékes forma, síma szőrű minden barma, bundája, hiúznak bőre, ballang béli juh pihéje, a tej dagasztja, csecsük majd, hogy szétszakasztja. Leguggol, hogy fejni fogjon, húzza, hogy a téj csorogjon, húzza egyszer, húzza új fönn, harmadszor is húzná rögtön, hát a farkas rája robban, mackó a nyomban, Farkas fajja két orszáját, medve tépi térdetáját, harap lábaikrájába, lábszár csontját, sarkát rontják. Kullervó, kalervó magzat, így áll bosszút csúfságáért, csúfságáért, vígságáért, gonosz nőnek így fizet bért. Ilmari négy öngy maga imhol sírni kezde, szóval mondja fölfeleli. Rosszul tette rongyos bojtár házamba, hogy medvét hoztál, farkast én nagy udvarimba. Kullervó kalervó magzat szóval erre fölfelelé. Rosszul tettem rongyos bojtár, te se jobban rony menyecske. Ugye kőkenyeret süttél, sziklából kalácsot küldtél, késem megszegém a sziklán, kemény kövön kicsorbítám, atyám késít egyetlenjét, rokonságom bírt a pengét mondja Ilmariné asszony. Ó, te bojtár, édes bojtár! Szedd visszára szándokidat, bonst fel bűvös mondatidat, Végy ki farkas fogaiból, Mencs ki medve markaiból. Inget varrok rád lobogóst, Szabok díszes lábra valót, Kalácson vajon lakozol, Édes tejben dúslakodol, Tétlen dőzsölhetsz egy évig, Munkanélkül még egy évig. Septen, hogyha el nem engedsz, iziben, ha föl nem fejtesz, legit halva omlok össze, földnek formáját felöltve. Kullervó, kalervó magzat szóval mondja fölfeleli. Haj meg, ha meg akarsz halni, múj el, ha el akarsz múlni. Van a földben helye holtnak, sírban az aláomoltnak, hatalmasabbnak is hálni, szálasnak is odaszállni. Mondja Ilmariné asszony. Ó, ukkó, te fölsőisten, isten! Fogd szaporánon egy íjad, legjobb éved igazítsad, tolladat azt a gombost, tedd a tüzes éraim most, taszítsd el tüzes nyiladat, lőd ki azt a gombostollat, tollat, lőj a hónán keresztül át, hasogasd meg vállahúsát, terítsd le kalervó kölykét, lőd agyon a hitvány dögét, szeges végű szárnyas nyillal, részből való gombostollal. Ullervó Kalervó magzat maga szóval ígyen szólal. Ó, ukkó, te felső isten, ne lőj meg nyiladdal engem, Ilmarinét inkább meglőd. Gombos nyillal a gonosz nőt helyéből se mozdulhasson, sehová se fordulhasson. Ilmariné asszony ottan, a neves kovácsnak nője, ím aláhanyatlik holtan, halál színben hull a földre, maga háza udvarára, kicsintelke tájékára. Így volt az ifjú nőnek veszte, a szép asszony így végezte, kit sokáig várton vártak, hat éven át híven szántak Ilmarinen örömének, a nagy vasverő díszének.